van Mansfield Péter sírja 56-os áldozatoknál. És itt van a kis Horváth Gusztika, aki élt 9 évet. Mécses nincs gyújtva most, de kapott virágokat. Angyalkái ott vannak még. Járnak ki hozzád még. Nyugodj békére. És igen, sajnos itt vannak a babák is. Ez a gyerekparcella. Az én nagyfiam is most halt meg májusban. Bár igaz, hogy ő 23 éves volt, de attól még nekem a gyerekem marad örökre. De így már minden látszik. Minden nem teteje, hogy Akkor ezt nézd. Én rakok hozzá, és látszik a tetején. Jó.